Akkor cigizek, amikor akarok, szabad vagyok. Álljál már, nem itt videózál. Bocs ide, hallottam arról, hogy sajtószabad. Tessék, az énekelj, állj már az énekelj. Mindenki a helyre azonnal! Most gyere már fel a földről. András, menj is rokba, nem viselkedj semmit. Tényleg? Viszont, hogy jól nézzünk ki. Belenek azonnal melyik a teremből. Megint a gondról mentem. Hámor Laci, menj az igazgatóiba. Beszélgesse vele, hogyan kell viselkedni az iskolában. Kisajön, menj az első padba. Dolgozatot írni. Hát már nem azért mondom, de én majdnem itt az egyedül normális. No, szerintem ki volt informális. És te tényleg vérsit hallgatsz az órán, hogy milyen pofátlan dolog ez már? Mutatják a órán zenét. Lilian, tényleg cigarettával előtte milyen pofátlan dolog ez? Tilos iskámat csinálni. Gyere most is, te tényleg videót egészet meg aztán, mert nem bírom tovább. Sziasztok! Én Sherlock Holmes vagyok, a 19. század kedvelt angol nyomozója. Arról vagyok híres, hogy a legapróbb jelekből is képes vagyok kikövetkeztetni, hogy mi fog történni a jövőben. 1848 tavaszán éppen Magyarországon, egészen pontosan Pesten tartózkodtam. És furcsa, az előbb látott jelenségnek voltam tanúja. A francia forradalom, mely a korlátlan egyéni szabadságot hirdette, zűrzavarba fulladt, és ez felforgatta Európa békéjét. Válaszul a kontinens uralkodói nyílt elnyomást vezettek be, az ez ellen felszólalókat a legkülönbözőbb büntetésekkel sújtották. Már csak idő kérdése volt, hogy ez a rendszer egy szikra hatására szétrobbanjon. Kitört a forradalom Bécsben! Micsoda? Ez igaz, most jött a hír! És valaki már írt róla? Nem, még senki. Jó, nyomásos, megírjuk gyorsan. Rendben, akkor én megírom. Urai! Szevasz, Petőfi. Jó urai! Most már. De felindulunk. Menjünk fel. Mit hozhatok az uraknak? Bécsi kávé, jó lesz? Bécsi kávé nekünk. Szerintem jó lesz, hogy aradjuk a kávé mindannyiunknak. Rendben, már is hozzá. Na jó. Bécsben kitört a forradalom, úgyhogy cselekednünk kell. Most van itt az időnk. Szerintem össze kéne írni, miket követelünk. Első pont, Unió Erdéllyel. Sajtószabadság. Évenkénti országgyűlés Pesten. Felelős minisztérium. Köztelviselés. Mi is volt a franciák jelmondata? Szabadság, egyenlőség, testvériség. Nem. Egyenlőség, szabadság, testvériség. De én tudom, hogy így van szabadság, egyenlőség, testvériség. Nem. Egyenlőség, szabadság, testvériség. De nekem van igazam. Nem, hidd el nekem. Ma reggel olvastam az újságban. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Nem, szabadság, egyenlőség, testvériség. Nem. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Egyenlőség, Szabadság, egyenlőség, testvériség. Rosszul tudod. Szabadság, egyenlőség, Szabadság, testvériség. Nem. Nekem van igazam. Nekem van igazam. Uraim! Ide az van írva, hogy egyenlőség, szabadság, testvériség. Megmondtam, de te nem hitted el.
Pivax van. Bejöttek Petőfiék, és forradalmat akarnak. Mondjuk megértem. Jól olvasta. Igen. Miért jó, hogy van? Nem is tudtam, hogy érdeklődik mások iránt. Ez csak természetes. Köszönöm kérdésed, nagyszerre meg vagyunk. Mit keres? Újságot keres, barátom, újságot. Watson doktor, a kedvesen vár magára. Köszönöm szépen. Attól nekem mennem kell. Menjen csak. Mindig. Aztán majd meglátjuk, mi lesz ezzel a forradalommal. Na igen. Nép megint szép lett, méltó régi nagy híréhez. Itt rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. Magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Valaki még hiányzik közülünk. Nyitassuk meg Táncsis börtönét! Nem is tudom, hogy mit mondjak. Csak egyet szeretnék mondani. A népszava Isten szava! A tegnapi nappal mind az alsó, mind a felső tábla elfogadta a közteherviselést, az urbéres szolgáltatások azonnali megszüntetését, a jobbágyfelszabadítást, valamint unió létrehozását Erdéllyel. Kérem királyunkat, hogy vegye figyelembe országunk helyzetét, és úgy döntsön törvények hozatal sorsáról. Tisztelt magyar képviselők, miniszterek! Számításba vettem a magyar nemzet sorsát, és hatályommal jóváhagyom a közterviselés, az urbéres szolgáltatások azonnali megszüntetését, valamint a jobbágy felszabadítást. Az unió kérdésére még nem adok konkrét választ, mert ezt meg kell beszélnem a bécsi képviselőrakkal, mivel ők most a bécsi felkeléssel vannak elfoglalva. Emiatt a kérdésre való ponttétel váratni fog magára, míg odahaza a nem kedvező helyzetek megoldódnak. Természetesen a rendeleteket nem véglegesítem, azonban megadom engedélyemet a rendeletek törvénybe hozatalára. Ez meg már megint micsoda. Egy térkép, Watson barátom. Aztán egy térkép. De minek? Az osztrákok meg a magyarok már kiegyeztek, nem? Nos igen, de amíg maga a barátnővel sétált Pest utcáin, volt alkalma meghallgatni egy igen különleges beszélgetés Pozsonyban. Igaz, szokványos módon. Már megint mit tett? Hát, megtudtam. Ez csak egy csali a magyar nemzet felé. Most nem kell többé aggódnunk a magyarokkal kapcsolatban, képviselőasszony. De most mindent megtehetnek. Még? Ezt hogy érzi? Nos, tudja, a nép, ha jót adsz nekik, akkor sokkal könnyebben idomíthatóak, arról nem is beszélve, hogy mennyivel hiszékenyebbé is válnak. Tudja, a korsó addig jár a kútra, amíg el nem törik. Ez alatt mit ért? Hogy majd jönnek még a magyar képviselők Erdéllyel, hogy legyen az övéké, aztán ha sikerül,
akkor ezzel annyira el lesznek foglalva, hogy közben segítségünkre tudjuk hívni az oroszokat és a horvátokat. Ezt hogy akarja az oroszokkal tudatni? Ezzel a levéllel. Mi áll benne? Csak úgy nem fognak jönni az oroszok. Ők is megkapták a hírt, hogy békét kötöttünk. Jó, és hogyha az erőegyensúlyra hivatkozunk? Ó, és mit akar az erőegyensúly? Hogyha egy ország túlságosan megerősödne, akkor a többi ország fegyverrel eléri, hogy Európában az erőviszonyok újra kiegyenlítődjenek. Jó, de hogy akarja hívni az oroszokat? És az nem lesz ránk rossz hatással, hogy nyugat fele és az oroszok fele is? Nem, efelől nem kell aggódnunk. Az áll ebben a levélben, hogy a magyarokkal soha nem kötöttünk békeszerződést, és szükségünk van az orosz segítségre, mert a magyaroknak már saját hadseregük van. Nagyon cseles. Nos igen, viszont ha megbocsát, nekem most rohannom kell a postára, és fel kell adnom ezt a levelet. Ez természetes. Nos, ezt vegyük elintézetnek. Felség? Igen, érdekes. Milyen fura, hogy maga ellen még nem indítottak eljárást kémkedés gyanúja miatt. Én azt ajánlom, hogy ne bolygassa az ügyet. Azért jöttünk, hogy kipihenjük magunkat. Engem érdekel ez az ügy. Végre híres lehetnék, és sok pénzt kereshetnék. Inkább érdekelnek a hölgyek. Vagy menjél sétálni a Dunapartra. Folytathatjuk? Vagy akár menj egy kocsmába. Folytathatnám? Van még folytatása? Nos, feladta a levelet a városi postára, és elküldte a minisztériumnak. A kézbesítési idő 1 hét, és este 6 órakor fog megérkezni ide Pestre. Ide Pestre? Miért nem inkább Moszkvába vagy Zágrábba? Ez egy jó kérdés. Meg lehet, hogy van az osztrákoknak egy besugójuk. Meg lehet. De ki lehet az? Egy olyan ember, aki nem szeret a középpontban lenni, és csendes, de mégis van szava. Drág Ferenc. Egyedül nehéz lesz megoldani az ügyet. Nem egyedül fogom, hála magának. Vigyázz tényleg az arcomból. Nem az arcában van, a kezemben. Akkor vigyen innen ezt el, ami a kezébe van. Amúgy meg, mikor jön meg a levél? Hanyadika van? Április 25. És hány óra? Fél 6. Nos, akkor 30 perc is itt a levél. Úgyhogy kedves Watson barátom, talpra, hisz vár a kötelezettség. De hisz nekem vacsoram lesz Mérivel. Egy ország megmentése a rossztól fontosabb idévacsora. Tán tévedek? De Sherlock! De akkor várjon meg! Biztos jó helyen vagyunk? Ezt egy módon telíthetjük ki. Várjon, én nem megyek magával. De szükségem van magára. Nekem vacsorám lesz Mérivel. Az még 1 óra. De én nem megyek el. Én nem mehetek. Doktor, lássa be, hogy magának szüksége van az izgalomra, a kalandra. Maga nevetséges, ne szórakozzon velem. Én egyszerűen nem. Viszlát. Rendben. Tiszteltetem a családját is. Megnyugvással tölt el, hogy van ilyen társam, aki sosem megy el engem. Pontosan 10 percig fogom el.
Nem igazán. Rossz helyen vagyunk. Ezt hogy érti? Úgy, hogy félrevezettem magam. Nem Deák Ferenc a bűnöm. Akkor kicsoda? Egy személy, aki miniszter. És az ki? Eszterházy Pál. Ő kicsoda? Egy konzervatív miniszter. Mi az a konzervatív? Az a párt, aki a király mellett tevékenykedik. És először azt hittem, hogy Deák is az, de mint kiderült, tévedtem. Az meg lehet, hogy maga téved. Sherlock, ezt tudja, mit jelent? Indokolatlanul betörtünk egy minisztériumba. Nos, meg lehet, de még nem tudják, hogy betöltünk ide. Nos, úgy látszik, megint tévedett. Ezt hogy érti? Értem. Letelt a 10 percem. Szerintem mehetünk. Rendben. Kissé jobbra döntött fej. Ezek szerint jobb fülre nagyot hal. Első ütés, fül. Második, torok. Hangszálak benyitása, meg se nyikkan. Harmadik, a harsa biztosan fontos számára. Gyomorszájütése. Negyedik, utolsó, bal lábát kirúgni. Prognózis, eszméletvesztés, 1,5 perc. Harcképtelenség, minimum 4 óra. Teljes felépülés, bizonytalan. Hát te honnan lettél? Onnan. És ott nem volt ő? Nem. Érdekes. Azt nézd. Aha, itt van a 2 levél. Gyere gyorsan. Sherlock, ön szerint milyen lesz a magyarnak ez a szabadságharc? Most? Hol vagyunk? Szerintem egy börtönben. Börtönben. De hisz nekem vacsorán lesz este 4-ből. Azt máskor is megejthetik. De ez elfogadhatatlan. Végül megint elég az ön felőtlen kalandaiból. Ez borzasztó. Mit kezdem így mondom meg Mérinek? Szabadok vagyunk. Talán még óhajt valamit panaszkodni? Rendben, menjünk. A kabátja. Köszönöm. Levél? Nincs meg. Nincs ennél. A postnál lehet. Gyerünk! Miben segíthetek? Mostanság adtak-e föl Zágráb vagy Moszkva felé levelet? Így hirtelen nem emlékszem. Megkérdezhetném a nevét? Sherlock Holmes.
Sajnálom, de ilyen név nem szerepel a feladott levelek listáján. Akkor 5. Ferdinánd vagy Eszterházy Pál. Meg is van. Tegnap adták fel a leveleket. Van még módom elkérni? Mivel hivatali levelekről van szó, nem tehetném, de a legnagyobb gond az ön szemszögéből az, hogy feladásuk után már egy fél órával elindultak a levelekkel. Így nagy valószínűséggel már a vonaton vannak. Minden rendben, uram? Persze. Sajnos az orosz beavatkozást nem sikerült megakadályoznom, és így végül a túlerő legyőzte Magyarországot, a magyar szabadságharcot. A bécsi kormányzat úgy döntött, hogy súlyos büntetést alkalmaz a résztvevőkkel szemben, hogy egyszer és mindenkorra elvegye a kedvet a lázadástól. De már most látom, hogy ez a kísérlet megint kudarcot vall. De biztos vagyok abban, hogy ezúttal a márciusi forradalomhoz hasonlóan vértelenül keresik a megállapodást a magyar vezetőkkel. Amennyire én látom, Deák Ferenccel. És akkor már én is jobban fogok vigyázni, nehogy valamelyik fél erőszakhoz folyamodjon, hanem sikerüljön megtalálni a mindkét fél számára elfogadható kiegyezést. Well, in the merry month of May, now from me home I started, left the girls and two, I'm nearly broken hearted, saluted father dear, kissed me darling mother, drank a pint of beer, me grief and tears to smothered enough to reap the corn and leaf, for I was born, got a stout McLeod, a Bannish ghost, and goblins a brand new pair of brogues to rock the love of the bogs and frighten all the dogs on the rocky road. It's a double of 1, 2, 3, 4, 5, up the Harrington and down the rocky road, and all the ways to double and make for Aldi in Mullingar that night I rested them so weary, started by daylight next morning late, and there he took a drop of the pure to keep me heart and drink, and that's the paddy's cure. When there he's up for drinking, they hear the lassie smile, laughing all the while at me curious style to touch your heart above, and he asked me was I hired and wages I required till I was almost tired of the rocky road. It's a double and 1, 2, 3, 4, 5, hunt to Harrington and down the rocky road, and all the way to double and make for Aldi in double and next the ride. I thought it's such a pity to be so soon deprived of view of that fine city. Then I took a stroll all among the quality bundle. It was stowel in a neat locality. Something crossed me mind when I looked behind the bundle. Could I find upon me stick a warren inquiring after the rogue? Said me Conneth brogue, it wasn't much in vogue on the rocky road. It's a double and 1, 2, 3, 4, 5, up the Harrington and down the rocky road, and all the ways to double and make for Aldi. From there I got away, me spirits never fail, and landed on the quay just as the ship was sailing. Captain at me road said not no room had he when I jumped aboard a cab and flew for Paddy. Down among the pigs, did some hearty rigs, I played some hearty jigs. The water round me bubbling when I fully had
I wished myself was dead, or better far instead. On the rocky road, it's a double and 1, 2, 3, 4, 5. Up the hill and turn down the rocky road, and all the ways to double and make for da. The boys of Liverpool, when we safely landed, called myself the fool. I could no longer stand it, blood began to boil. Temper I was new as and poured all Erin's oil. They began abusing her army, so says I'm Shillelagh, I'll apply. Galway boys were by, and so I was a hobbling with the lower hooray, the giant and the affray. Quickly clear the way for the rocky road. It's a double and 1, 2, 3, 4, 5. Hunt the hare and turn her down the rocky road, and all the ways to double and make for da.